András. És Kokorni Lia. Ő nem jött el sajnos. Első fellépőnk Bösi néni, aki egy üvegtáncot fog előadni. Önyém, jó legyél! Gyújtsátok a rossz felém, nélküled meghalok ki, bármint a szerelmem lényeg, hogy elindulunk lefelé. Előttünk a lejtő, folyékony királynő kérlek, de légy a búfelejtő. Töltsák a poharamba még egy kortyot angyalom, ma éjjel mindenemet elmúlt. Köszönjük szépen, hallgassuk meg a zsűrit. Hát ez hitvány volt. Ne haragudj, 1,5 liter pálinka után sem elfogadható produkció. Nem. Halljuk a szavazatokat. Nem. Egyértelműen nem. Nem. Sajnáljuk. Következő fellépőnk az Iváncsai Gettóból MCT és MCB. Na, baby! Akármit csinálok, kerek a fentekénk a mennek. Teszik az a kis csaj, hogy mindig játszom meg, hogy játszom magát, veleim. Tudja,